Na üdv mindenkinek, sziasztok srácok, fiúk, lányok, ufók, idéglenek, törpilák, hörpilák, szörpilák, mindenkinek császtok, hellóka, belóka, és jó napot kívánok mindenkinek, aki itt van, egyen meg a fejeteket és a rozsdás rákollótokat. Szervusztok, szépséges éjszakát és napot és mindenféle jóságot kívánok mindenkinek, kellemes Halloween-i időeltöltést kívánok itt nálam, ha esetleg nem buliba vagy ha később mész majd buliba. Remélem kisminkeltétek magatokat, rettegni fogtok, meg mindenféle egyéb és rettentő jól érezni magatokat. Én viszont egy picike kis horrorra fogok most játszani, ami nagyjából 1 óráig fog tartani, aztán pedig majd rendesen végigjátszuk a játékot, de most jelenleg csak ennyi időm van. Az Alan Wake 2-vel fogjuk kezdeni, srácok, úgyhogy itt is vagyok a játék a menüjébe, láthatjátok, és most már itt is vagyunk bent, Úristenem, te jó ég, úgyhogy szét fogjuk csapkodni. Zsoltika bácsi 04, Snaid, Dániel Sala, Bence, Alexandra Bak, László, Bence K, és mindenkinek egyaránt szervusztok, már itt vagyunk hirtelenjében 100-an, pedig 1 másodperc előttem föl kb. A streamet. Nagyon szépen köszönöm, egyen meg a fejeteket mindannyiótoknak, kellemes borzongást és horrort kívánok mindenkinek, meg egy jó történet kezdő mesdjéjét, úgyhogy nem storyline-t akarok nézni, nem hardban akarok játszani, normálon akarok játszani. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz amúgy nagyon durván. Szia, átele XD, szia, hellóka. Azt a kurva milyen jó hangom van, Getsz, sose hittem volna. De szép fejed van! Nem játszottam az egyel, teszem hozzá. Jó? Szia, Mr. Joe, 1000 éve. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. Élve felzabálod a történet. De jó hangzik. Ez egy szörny, ez a sztori. És a szörnyeteknek nagyon sok arca. Úristen, klisés szövegek voltak azért, ezek valljuk be, srácok. Azért ezek klisék voltak rendesen, nem baj. Úristenem, várjál már. Hát most dolgozom föl. Nagyon-nagyon szépen köszönöm Vimini az 5 darab csatornatagság ajándékozást. Nagyon édes vagy, nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon édes vagy, nagyon köszönöm. Nagyon édes vagy. Tényleg köszönöm szépen. Nagyon aranyos vagy. Köszönöm. Szia Nagy B. Szia neked is. De útestem van, Getsz. Várjam, én hullaként jöttem ki a vízből? Anya, ott a pöcsöm! Hülye vagy? Ott a cerka. Bazzeg, nem baj. Én hullaként kijöttem a vízből? Szerintem hulla vagyok, csak azért mondom. Vagy én nézem csak úgy. Szia Szaszkó, szia Patrik, szia Martin, szia Gold. Sziasztok. Szeti, érezd magadat jól a moziba. Milyen seggem van, hallod? Nekem szar seggem van a való életben, de azért ennél jobb. Hoppá, hello! Hello! Ne refizzél már, hülye, tudom, láttál már te is szemcéhúzát, nem? Sziasztok! Én hulla vagyok? Várjál már, most a spökádó... Én halott vagyok? Mert ezek nem vettek észre. Én tényleg halott vagyok? Vagy miért nem szóltunk nekik? Tudod, miért nem üvöltöttünk föl egyet, hogy haló, itt vagyok lent, egy szál faszba, nem? Nem? Jó, hát tudom, ez másnak annyira nem egy közé dolog, de megmondom az őszintét, itt az ős kobra, kígyó, harapó, skorpió, madárpó, kugró, az őszgida mellett azért legalább egy alsógatya az úgy jó lesne. Meg egy pulcsi, egy hosszú gatya, egy kabát, egy fűtőtest, még a hideg szélben, de jó lenne. Jó az idő, nem?
Köszönöm a kérdést, Szaszkó, nagyon jól vagyok. Remélem, hogy te is. Szia, Bence, szia... André! Ső. Szia, Burning. Ez mi a faszom volt? Ez mi a faszom volt? Igen, Tótantal tudom. Tisztában vagyok, hogy dagadt geci vagyok. You can sprint by toggling a shift. Oké. Akkor tudunk futni egyszer faszba. Mondjuk azért megmondom az őszintét, így a mezitlábbal itt rohangálni ezen a padlón, ezt tudom mennyire fájhat. Én behúgyoznék, úgy fájna, csak szólok. Nagyon durván. Nagyon. Hűha. Hűha. Nem tudunk átmenni? Pedig ott fény van. Kukákat nem tudjuk megnézni, megszimatolni, valamit belekajálni, hát ha már ilyen őshonos hajléktalannak tűnünk. Hol az ilyen szekta? Hoppá! Mi a... Engem miért lőttek faszon? Halló! Ez egy szekta. Még kivágják a szívem? Aha, we are the cultist of the tree. Azt kösz. Hülye geci, ez milyen kezdés volt, bazd meg! Azt a kurva! Szeti, köszönöm szépen a tier 2-es csatornatagságodat. Nagyon szépen köszönöm. Aranyosak vagytok, hogy egyre többen vagyunk. Köszönöm szépen. Ez nagyon jól esik. Ez egy nagyon nagy segítség számomra. Köszönöm szépen. Andris, igen. Amúgy az a kemény amúgy, hogy amúgy tényleg vannak ilyenek. Tehát amúgy ezek nem vicc dolgok, srácok. Tehát ezek nem vicc dolgok. Tehát ilyenek tényleg vannak. Borzasztó durva, bazdmeg, hogy mennyire beteg az emberiség amúgy. Ilyen téren. Tehát, anyád. Ez milyen kezdés volt, bazd meg. Deep. Itt vannak a csatornatagok számai. 233. This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just Igen, Antal, én is. Right. Hello, Chester. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Hát, Springs. Fidelik, Mom, it's so 1000 meg 1 millió történet van arról, hogy tényleg amúgy, hogy vannak ilyen különböző kultisták, ilyen kis szekták, meg ilyenek. Beavatások, anyám kínja. Csak annyi, hogy nem mindegyik emberrel, meg társai, de biztos lesz benne, hogy vannak ilyenek. 1000 milliárd %, hallod? Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan. I will. Bye, kiddo. Birodalmi, hát akkor kapja be a YouTube-ba. Köszönöm szépen az 5 eurót, papa. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, aranyos vagy. Köszönöm szépen, Birodalmi. Szia, Nagybék, köszönöm szépen az 1000 forintot. Nagyon aranyosak vagytok mind a ketten. Nagyon szépen köszönöm mind a kettőtöknek. Birodalmi, neked meg tudod jó, hogy szopás. Nem tudom, én neked. Tudod jó. Szia, Tamarat arca, szia, Lotti. Great, azt köszönöm szépen a tier 2-t, köszönöm szépen.
Feels like the killer's leaving us a message. Szóval rendőrök vagyunk, akik kutatják ezeket a gyilkosságokat. Szóval ezt a gyilkosságot most mi kutatjuk föl. Jó. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car. Ó, jó segű csajszíval vagyunk. Jó, amúgy erre gondoltam, hogy jó lenne, ha csajjal lennénk. I'll check out that map. Invitation. Aha, a meghívás. The map is displayed the key location in the area. Oké. Okay. És a... I think I hear someone. Could be our deputy. Van valaki itt, várja nekem itt a térképem, és hova kell nekem mennem? Crowns Food Hills. Hova az anyámba kéne mennem? Nem tudom, merre kéne menni, minden majd úgyis ki fog írni, gondolom a térkép. Nem baj. Hallod, akad a játék, vágod. Akad, bazd meg a játék. Az kemény. Az durva, bazd meg. Jó, bocs, akkor lejjebb kell vennem a grafot. Hát konkrétan akad a game. Várjál, mondjuk jó, ultrán van minden, de... akkor is. De most ezt vegyem lejjebb. Jó, akkor leveszünk high-ra, hát ha. Ugyanúgy. Akkor tök mi, akkor motorhiba. Akkor motorhiba. Bocsánat, srácok, csak imádom azt, amikor szép lehet valami, akkor legyen szép, úgyhogy... Bocsánat, visszaraktam mindent. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen, srácok, aranyosak vagytok, köszönöm. Hey, over here. Hey there, Agent Casey, right? Igen, hello. Said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leaving Aha, this több válasz lehetőség is van, Seems you az jó, already know my az nagyon jó. partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Igen, fan. Mulligan. I just figured that, you know, that, federal agents right here. Orgoton, birodalmi a legnagyobb támogatóm ever, baszki. Down at crime scene. Biztosan nagyon sokat köszönhetek neki, It's not úgyhogy what you call the sharpest axe ezen a in the részen shed. már rég túl vagyunk. Any witness on the crime, I could use the... What can you tell nézzünk us így. about the Hú, crime ez úgy én scene? tudok válaszolni, ez jó. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Igen, Vince, aha. Any witness in the crime? Were Tényleg there any van bármi dolog, ami még történt, Couple amiről tudunk. out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Right. Not that we have anything Szóval ilyen against the szektás city. gyilkolások ellen üldözünk őket. Jó, oké. Az amúgy jó lesz amúgy. Szia, Sheriff Zoli. Breaker took them back to town a while ago. Na nézzük meg a see the hullát. body. Ugye, amit How did we get találtunk. there? Oh, sure, that's real Zsoltika, nyilván persze. Just through the hole in the fence, down the hill towards Igen, the Trigger, lake, így van. around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The Orgoton. store, the campground, Nyolc. all of it. Mulligan, tell him I'm here, waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Köszi. Gyerekek, azt hiszem meg vagy 20 FPS-sebb, az meg. Nem Before we baj. get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Nagyon látszik, Make hogy sure I'm ilyen seeing darabosan the clues mozog. clearly. You can access inside the mind place. Ja, bámt, hogy... Ja...
The mind place. Ez mi a faszom ez a... My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Ez kurva jó! Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Ez kurva jó! Hallod, ha elkezdünk gondolkodni azon, hogy hogyan lehet, mert ugye akkor most mi na, szóval, szóval mi nyomozni fogunk a gyilkosság után, és ugye itt lesznek akkor felírva az esetek, hogy mik hogyan vannak összekötve a térkép anyám kínja. Ha megnyomom a tabot, akkor ez a mind place, tehát a tudatom területe, vagy nem tudom, hogy kéne rendesen magyarra fordítanom amúgy, itt föl lesz írva, akkor kicsoda, hogyan, mert mik, ez kurva jó, ez kurva jó, ez nagyon jó, ez nagyon jó, ez nagyon-nagyon jó. Worth taking another look. Murder method. Difference in the murders, blooding only communication in the bodies, but not case of death. Ja, hát igen, hogy föl lett szúrva, mint a szar, vízből kijövő, bedagadva az ember, késsel szúrták le. Ugye ezek, amiket tudunk. Tehát ezek, amiket tudunk. Tudat alatti bekapcs. Így van. Igen. Hello Kitty, szia DNS beállt a... Sziasztok, külön felületen lesz a dolgok, és neked kell kinyomozni az egészet, nagyon detailed. Igen, nem tényleg amúgy, halálkomolyan. Igen, László, ez 1000%, nem tudom. Kizum, bezum. Ja, akkor most ezeket nézegetek. Aha, most ennek van a tutoriálja, hogy mit nézegetek. Aha. Király, killer profile. És ez meg az iroda részleg. Get the crime screen, meet the... Oké, hát akkor menjünk ki. Ez kurva jó, hogy van ilyen. Ez tényleg jó amúgy. Motion blur? Az lenne? Jó, hát akkor nézzük meg a motion blur-t. Hát ha az. Graphics. Motion blur. Film grain. Kikapcsoljuk azt a kettőt. Hát ugyanolyan. Megnézzük, lejjebb veszem a játékot. Mondjuk médiumra. Ugyanaz. Ez játékmotorhiba. Konzolra lett írva 30 FPS-re. Leveszem low-ra, tehát most ennél lejjebb nem tudom venni a grafikát. Ugyanolyan darabos, úgyhogy igen, ez játékmotorhiba, srácok. Bocsánatot kérek érte. Bocsánat. Hey Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. De kibaszott jól néz ki ez a game. Ezt nagyon adom, ezt a nyomozós dolgot. Ezt kurvára adom, amúgy. You okay to jump down? I'm not that old. Hogy nem. Vagy már olyan. Go down. Hallod, csak nézd meg ezeket a kibaszott textúrákat, de kurva jól néz ki. Mondom, hogyha így megnézem, akkor onnantól kezdve bekerül ugye a Mind Place-be. Bálint, nagyon szépen köszönöm a 200 forintot, aranyos vagy, köszönöm szépen a támogatásodat. Ó, Bálint, köszönöm még egyszer a 200 forintot, köszönöm szépen a 400-ast. Köszönöm szépen, hogy meghívtál egy hellre. Ó, arra mi van? Bocsi, hogyha ilyen nyomozós játékról van szó, ahol számítanak a dolgok, konkrétan végig akarok nézni minden kis zegzugot. Tudom, nincsen extrém sok időm a játékkal játszani, most tisztában vagyok vele, de ez egy nyomozós játék lesz, baszki. Ha, várjál. És hülye megszólaltam neki, hogy mindjárt vissza. De jó, legalább odafigyeltek erre. Azok meg ilyen álomfogók? Azok, nem? Bármint köszönöm még egyszer 2000-at. Aha, azokkal lehet amúgy valamit csinálni? Ezek nem íródnak fel, jó. Jó, semmi. Erre van valami? Mindenhol álomfogó van. Ezek nem tudom, hogy ilyen jelzések lennek, nem amúgy. Bálint rostás csatornatok úgy tudsz lenni, hogy ha a csata alsó részén látod a kis dollárjelet, ott kiválasztod, hogy nem szuperchat vagy szuperragasztót, ez a sticker, meg miként támogatsz, hanem csatornatagsággal úgy.
Mortal fought the powerful feat of another will revive the spirit surrounding the nature. Oké. Csak sima egyszerű bullshit szöveg, hogy a lélek töltődik itt a környezettel, persze. Hello Ice Connor, hello-ka. Üdv mindenkinek a Youtube-on meg a Twitch-en egyaránt, sziasztok. Aha, itt a haver. Dehogy tűnt el nyugalom. Semmi nem volt, csak abba a kanyarba lehetett menni. Ilyen hely megkukkantást lehetett nyomatni. Hát Zsombor, egy elég kemény kezdésről maradtál eddig kvázi le. De elmennék egy ilyen erdőtúrára, de egy ilyen tényleges erdőtúrára amúgy. És meg esni is fog, bazd meg, az nice. Úristen, de lennék egy ilyen helyen. Azt a kurva eget. Niren, de édes vagy, köszönöm szépen a tier 2-es csatornatagságot és a 3. hónapodat. Tudok ilyen üzenetet küldeni? Ezt nem is tudtam, amúgy hello. Hát, ha már támogattál, köszönöm szépen amúgy. Nagyon aranyosak vagytok, tényleg. Cseszet jól esik, köszönöm szépen. Dániel, nem. Valami színész? Én nem játszottam az ellen V1-jel, úgy játszom a játékkal, srácok. Úgyhogy nem tudom. Nem veled beszélgettünk fönt? Ja nem. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Na mutasd. Itt lesz kint vala. Fú, de geci jól néz ki ez a játék, hallod? FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts. Aha, itt voltam a kövérrel. Tomi, neked is. Those are real? You guys hiring? Markus, aha, igen, az én is hívjuk. Aha, ott van a hulla. Ez keményen ki lett nyírva amúgy a Chávez. Ez kurva jól néz ki. Jó, még nem nyúltak semmihez, akkor jó. Thanks, Deputy. Fú, geci szegény. De jól összement a cerka, már mondjuk kiszövezve, kibelezve. Meg is értem. Step 1. Examine the corpse. Body is positioned on the table. Jó, akkor most fölkerült egy a... Igen, ezt akartam megnézni, akkor most fölkerült ide valami pluszba? Ja, hogy én teszem föl. Ó, ezek a lehetséges emberkék. Ez a killer profil... Mondjuk ez hova kerüljön? Ez a profilhoz kerüljön, vagy pedig az asztalhoz? Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ez kurva, hogy így kell majd nyomozgatni amúgy. Ezt tényleg adom. Ezt adom. Ott a szíved, bazd meg az embernek. Hű, geci. Felszúrt. Ó, gec. Szegény ember, bazd meg. Mi rosszat tehetett? Szegényke. Hogy tudok innen kizumolni? Ja, hogy rögtön le kell ide pakolnom, és akkor úgy, aha. Ezek még úgy mehetnek amúgy ide akár. Fú, ez nagyon undorító. Milán, neked is. Nope. Szóval kéne raknom. Ja, hogy erre a ja, jó, most már vágom. Jó, oké, a cetlire kell rárakni, és akkor azt köti hozzá. Oké. Szia, Patrik Tóth. Szióka. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Ez már a...
Ez már nem is az első, hallod? Hát még nincsen egy ötlet amúgy. Ki lehetne ugye Learn more about the victim, more about the killer. Oké, hát most még egyre semmink nincsen Who is amúgy. our victim? Who killed him? Ott mi van még? Need to find more clues. Nem tudom, mi volt Large az. amount of blood on the table. Csak az, hogy annyira The sok a victim vér. died here. Az áldozat itt halt meg. Tényleg, zseni, bazd meg, hallod? Ez egy zseni ez a nő. Itt halt meg az áldozat. Tényleg ez egy zseni, bazd meg. One people, köszönöm szépen a 250-et. Aha. Someone left in a hurry. Jó, tehát meg lettek zavarva, az fix. Was it for a camera? Kamerát nyilván Someone was elvitték. drinking beer. They spent Arról time mondjuk here, lehetne nézni amúgy waiting. a DNS-t. Amúgy, by the way. És for later. Ez pedig még mindig mehet oda. Nem? Ez hova kéne mennie? Ez miért az áldozat? Heavy blood splattered on the table. De ez miért, tehát, na, ez miért a gyilkos per gyilkosokhoz van ez írva kvázi? De jó, oké, akkor legyen így. Was Nem he baj killed az. here or brought here after? Akkor majd később lesz a For display. többi. Itt még van valami talán. Nem. Patrik, tudsz, neked is vigyázz magadra. Onnan voltak a fények, amikor rávillogtak a csábóra. Aha, megnézzük a partot, ahonnan jöttünk a pufival. Hogy ez mi nem volt? Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Ez nem volt Nice túlságosan. talking to you too. Ez nem volt túlságosan jó beszélgetés. Ez valamit titkolnak, tuti, ez nagyon gagyi volt ebből a szempontból, hogy ki a szar lehet amúgy ott bent. Nem baj. Hát Vince, hát persze, hogy nem, mindenki játékra figyel. People, hát igazából egy nyomozót játszunk, aki egy elég kemény gyilkosságot próbál most éppen felfedezni, vagy megoldani. Ha, ez meg zárva. Jó, semmi baj. Van pisztolyom. Ki lehet lőni ezt a szart? Leave the key. Locked. Kurva jó. They really don't want people coming in Szia, here. Abby, helloka. Jó, megvan a kulcsod, öreg ember. Have you different? Nem. Neki nincsen meg a kulcsa? Nincs. Akkor most jön az, hogy erre elgyalunk. Fulai Brave, nem a stream laggol, hanem a játéknak van ilyen darabos motorja. De köszönöm az észrevételt amúgy. Szia, Andra boy. Pedig ide kéne jönni, bazd. Ide kéne valami... Ide bemásszunk, nem? Hát fingom nincs, bazd, hogy hova kéne menni. Házikóba be? Aha. Egyet nem tudunk elővenni? Nem. A creepy twig sculpture? You can use the flashlight. De mivel a ponttal vagy a veszővel? Mi az anyámmal? Aha. Big slot. És a flashlightot az hogy az anyámba fogom bekapcsolni?
Jó kérdés, mi? Mert így akkor most már van fegyverem. Aha, jó, oké, megvan. Mindenhol ez a háromszögben jel van, akkor szerintem ez lesz a helyüknek a neve. Nem a úgymond kis szimbólumok. Hoppá, bocsi. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Nagyon régóta 60 eurók a játékok, srácok igazából, úgyhogy ezen nincs mit meglepődni. Én egy ismerősömtől kértem kölcsön, úgyhogy... Ja. Nem olcsók, magyar pénzházának legalábbis biztos, hogy nem. Jó. Mindenhol ez a szájbekúrt háromszög, minden verzióban hallod. Na, budiba hajszál, vagy valami. Én azért itt nyomnék egy pár tesztet, hogy... Itt van-e a köcsög amúgy. Azt a kurva, milyen minimalista ágyad volt. Hát ez a hely, ez fixen ki van pucolva, legalábbis, hogyha én nem tudok itt belenézegetni a dolgokba. Vince, hagyjad már ezt a hülyeséget amúgy. Hoppá. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Király. Hello, Jászmin. Na, merre kéne menni? Térkép alapján merre kéne mennünk? Igen, itt volt ugye a gyilkosság. FBC Boozer. Ugye ez az, amikor nem tudunk bemenni a kapu, igaz? Igaz. Hogy most jobbra le is nézzük meg itt ezt a fireplace-t. Akkor erre, igaz? Így. Jó irányba megyünk. Fú, de zavar az a darabos motor. Nem lehet erre mennünk? Ne szapassam már. Ah, rossz irányba jöttem, másik irány. Király. Nem baj. A sádraknál? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Gain and gain. Hold the fire button, activate the auto fire mode. This is ensuring the fire rate, az nem érdekel engem. Ja, hogy ezeket a szarokat tudunk belőle venni. More bullets, another headshot. Aha, jó, oké. Ó, ezeket mondjuk jó, hogy lehet érket amúgy pakolgatni amúgy, és így erősíteni ugye a fegyverünket. Ez mondjuk kifejezetten jó. Jó, hát akkor igazából maga ez a részleg itt kvázi ennyi volt, szóval oda go vissza. Hát, ha lesz bőle valami. Endre, ez nem 2-3 órás game azért. Bebasznak 2-3 órás lenne. Hát László, ez kifejezetten nem jumpscare, ez ilyen thrillerre ment rá. Vince, 60 euró azért szép összeg, blablabla, meg anyám kínja. Igen, Vince, ebben igazad van, csak még az osztrákoknál 60 euró, az ugyanúgy 60 euró 10 éve. Nálunk meg van egy-két csodás mondatot előidéző politikusunk, és összeszarja magát a forint. Azért sok a 60 euró, mert szart sem ér az, amivel fizetünk itthon.
Drágultak a játékok, tény is való. 60-ról 70-re egy csomó felment az ára, de a 60 eurón mozognak a játékok az elmúlt 20 évben. Tehát igazából ez 60 euróért ugyanannyiba kerül, mint mondjuk 10 éve egy játék. Tehát nem drága. Kvázi. Vagy csak drága, de nem drága, érted? Az, hogy miközben mi meg 12 óráért vagy 8 órás melónkért annyi pénzt kapunk, hogy tudunk venni egy zacskós fejet, az már a magyarországi létjogosultságunknak a failja. Na, szóval ennyi. Szóval. Hol van az izé? A mögöttünk és balra ki. Mögöttünk balra ki. Szóval fölösleges ezen papolni, hogy most mennyibe kerül egy játék, vagy mennyibe nem kerül, mert igazából ugyanannyi az ára mindegyiknek, ami A-kategóriás. Multiple people were here. Multiple killers? De én ezt néztem itt, bazd meg. De ezt a pontot néztem, ezt miért nem mutatta ez a hülye nyomi? Na nézzük, igen, ez mindenképpen a Killers-hoz kerül föl. Footprints indicating multiple killers. Igen, forlay, de ezek a kaják meg ezek. Azokkal még nem tudom mit csinálni. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was CRP. FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Oké. Okay. Next chapter, hogyan derítsük ki, hogy ez ki volt? Ez a szép gyilkolás. Meg hogy mi a faszért kapta ezt a csávó amúgy? De tényleg. Mi az anyámért kapta ezt? Az le van zárva, akkor mehetünk fölfelé, nem? Gondolom, akkor itt végig kell mennünk, itt körbenézni. Central Cabins. Jó. Balra le, jobbra föl. Jó. Akkor nézzünk arra. I want to walk around for a minute. You know where to find me. Arra kellett volna mennem, de mindegy. Fú, geci, hogy néz ki ez az erdő. Nagy úristen, hogy néz ki. Fúj, mennyivel másabb az a hely. Ha itt vagyunk lent. Aha, balra ki a csücsökbe. Mint egy pina a fába. Lotti nem láttam, de azt olvastam, hogy rettentő fos, úgyhogy meg sem fogom nézni. Szia, Boska! Can't go any further. Water's Nem too tudunk erre menni? Water's too deep. De jó, bazd meg, nem tudunk bemenni a vízbe, de jó. És merre kéne menni? Akkor itt jobbra? Point of the interest. Hát de ezt néztem meg az előbb. Ja, hogy erre mondja, hogy ezt kéne megnézni. Ja, hát akkor jó. Szupi. Igen, nagyon jó, hogy ezt megnéztük. Más teljesebb az életem. Itt a fában nem tudunk átmenni, akkor vissza, és föl a házikóba. Jó. Oda föl. Fú, de mocsak undorító szarhelyen vagyunk amúgy. Cok. Fú, milyen bizalomgerjesztő hely ez is. Hú, bazd meg. Ok.
Ja persze, nem tudunk menni, de jó. Szia, Húsgab! Szia, szia! Hát Endre fölösleges, mert hogy kijövünk ide kintre, itt nem kapcsol be a lámpa. Szóval... ez itt ebben a verzióban teljesen fölösleges. És itt most jobbra. És itt van valami cikcak. Húzzunk fel a picsába. Szia Boska, neked is boldog Halloween kívánok. Ó, nagyon sok ismerősöm most éppen partiban van meg ilyenek, úgyhogy irigylem is őket. Can't open this with my bare hands. Jó, akkor nem tudunk bejönni. De jó. Tudnám, akkor mi a faszért jártam körbe ezt a helyet amúgy. De ezt full komolyan kérdezem, miért kellett körbejárnom mindent, hogyha... ha egyszerűen nem. Igen, itt jöttünk be. Micsoda? Shut up, Thornton. They can still hear you. I'm just saying. You know I'm usually a con Te mit keresel itt? yoga 3 times a week. But these goddamn city folk always think they know everything. It gets on my fucking nerves. Boska, ez hülyeség. Most őszintén komolyan tudom, mit kéne még csinálnom amúgy, srácok. Ezt viccen kívül mondom. Szia, Bogi. Jó, ez még egy Torn with Robert Nightingale, Last Night. Ja, igen, ez akkor az esetekhez, a Killershez. Lehetséges opció? Ide. Nem? Akkor nem oda. Nem oda. Anyagjába. Hova az anyába kell ezt tennem akkor? Ja, most kell kipakolni a többit. Ja, bazd meg, ha nem szól a játék, bazd meg, hogy ezek már felszabadultak, akkor faszért nem szól. Mindegy. Mondjuk ez egy fasság volt, mert most így legalább elbasztam majd 10 percet ezzel. Nem baj. Oké, igen, ez a kaja volt. Bright Falls area. Nem az, nem. Couldn't Lake area. Aha, oda. Mehet is. Király. És még maradt valamink? És ez pedig ugye a gyilkosság. Aha, most már így értem a dolgot. Oké. Az a lehetséges emberke. Így van. Hát ha. Jó. Jó. De tényleg nem szólt ezzel kapcsolatban a játék amúgy. És tök jó, most mehetek itt így vissza, bazd meg. Így egészen eddig. New choice. Hú, geci. Na mindegy, jó, ez az én hülyeségem volt. Rá kellett volna néznem, hogy el tudom-e pakolni, mert felszabadultak el. Csak ugye ezt régebben néztük, hogy fekete volt, és nem tudtam lerakni. Hát mondom, jó van, akkor nem foglalkozok még vele. Azt hittem, ki fog írni valahol, hogy új elpakolási lehetőség. Nem írt ki semmit, bazd meg. Vagy én nem vettem észre.
simán benne van a pakliba, de mindegy, jó, nem baj. Addig én itt eltáncikoltam balra-jobbra, mint egy hülye gyerek, mert azt hittem, hogy keresnem kell még valamit. Közben lófaszt. Na mindegy. Zsombor, köszönöm szépen a 200 forintot, és köszönöm az első alkalmat, hogy támogatsz. Köszönöm szépen kedvességedet. Come on, come on, come on. Na gyere. Pikpak odaérünk, állítólag. Most mondjuk az észak jön lent a csikcsakosba, utána lemegyünk balra, és csak egyenesen cső, hello. Ennyi lenne a haditerv. Most előre, és balra ki a csücsökbe, király. Ezt a hülyeséget bazony. Relandor, Eluka. Zsoltika, hát a Spider-Man 2-t azt mondja, nyomnám, csak hát nincsen PS5-öm. Majd, hogyha megjelenik az is PC-re egy év múlva, akkor majd megszerzem. Szia Romi, Eluka. Merre kell menni? Most balra. Jaj. Jó, már tudom, merre vagyunk. Hát de ilyen hülyeséget, baszki. Ja. Nagy B, engedd el. Igen, elvesztem. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner, De úgy néz ki a csávó, mint a Max Payne. went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Full úgy néz ki a csávó, mint a izé. A... Max Payne. What's happened after the got fired? He's a man missing since... Ez 2010 óta el volt tűnve, akkor ez egy tényleg egy hulla volt, bazd meg. Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Szemlék. Tényleg, Dani? Úgy néz ki a csávó, mint a Max Payne. Ja, amúgy zárójelben én találkoztam a csávóval, vágod? Ezt el kell mondanom, ez egy fél pillanat, bocsánat. Na, én találkoztam amúgy ezzel az illetővel a reptéren, amikor kint voltunk Los Angelesben, centrifuga háttérről, sorry. Szóval én amikor kint voltam Los Angelesben a reptéren, találkoztam az illetővel, vágod? Nem egy nagy extravaganzáért, de találkoztam vele, hallod? Jaj, köszönöm szépen, Rombek. Köszönöm szépen. The Kid Gaming. Ajándékozott Kid Gaming számára. Rombek, nagyon szépen köszönöm. Édes vagy, nagyon szépen köszönöm. Tényleg nagyon szépen köszönöm. Szóval, illetve magadnak is köszönöm szépen, papa. Köszönöm szépen. Szóval, még egyszer belekezdve. Én a reptéren találkoztam az illetővel. A vállamig ért a csávó. Kb. De valami eszméletlen normális, meg jó arc volt, meg hasonlók. Akartam vele csinálni egy fényképet, de megmondom az őszintén, annyira zavarban voltam, hogy nem csináltam vele képet. Bassza meg! Akkor jó, akkor oké, hogy izé ismerős volt a feje. Mert akkor tényleg ő. Baszki! So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Hát ez nem volt happy end, azt valljuk be, ez nem. Jó. Van új cuccunk. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Mondjuk, ja, 13 évig volt eltűnve egy ember, az kemény. Why now? Ez egy kurva jó kérdés, ez egy... Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Szia, Ócsai.
piece it together. Na, akkor nézzük, profilozunk egyet, hát ha már ebből rá tudunk jönni a gémen belül a szálakra. Nightingale, ugye ez volt a hulla, ő halt meg. Ritual módja. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. Aki most beszél hozzánk, szerintem a csajnak amúgy az ilyen gonosz énje. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Most döntsem el, hogy most szerintem melyik? Mert szerintem Rita... Oké, de várjál, szerintem amúgy csak mert szerintem egy kiválasztott ember volt erre a dologra, akár már annó is. Mert 13 év eltűnés után azért az... Érted? Szilva Kond. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Orange 5,99-en megy, és Kraken X 73-mal. Szia, hell. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. De zavar, bazd meg ez a darabosság, azt a kurva eget, gyerekek. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. Hát én ezt a utat már végignéztem, ember. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. Hát, Vince, jó neked, én nem. Complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Nem tudom, így közel olyan, aha. That part out yet. Szia, Szidégy. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out. Igen, de itt már voltam. Tök jó, hogy végignéztem az egész mappot, bazd meg. Ott van valami vér. Aha. Hát az nem barefoot, azt tuti. They come out from under the boulder. Makes no sense. There's a piece of paper on the ground. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. words
These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Szia, Dávid fekete. Game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Ez amúgy sanszos, hogy amúgy a gyilkos voltam, mit hagyta a dolgokat amúgy, by the way. I think he came from the Too lake. many knows. Ez mindig a lét cuccos. Most mi lett az izé? Reading the words. Az is tudja, hogy amúgy ezek a kategóriához tartozik, vagy nem. Ja nem. Anything else here? Ja igen, meg ez volt a kis papír, amit találtunk pluszba. Szeki, de hagyjam már a hülyeséget, de bazd meg. Kapd be pöcsömet. Jó újság van, Velfater. I should profile Nightingale about this page. De hát itt már voltam, akkor miért nem voltak itt ezek a szarok? Mert nem mentem bele a scriptbe, hogy végigmenjen, tudtam én. Szia mobilos Máté, Death Reaper, szervusztok, szia Purange, helloka. Köszi, akkor szép darabod van. Ja, prociból, hát ja, nem egy rossz tudsz. Ja, és ráadásul Underworld oldam is. Tök jó. Zsombor Gaming, sosem érdekelt, hogy mennyi ember néz engem. Szeretem csinálni és kész. Ennyi a titok nyitja. Hol a csávó? Ja, ott ül, jó. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Tényleg Max Payne vagy, baszt. És akkor a táblánál, a fülecskénél van egy új cuccunk. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Helyezze ki. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Inside? Fúj. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Szia Reni, helluka. Ja, a sötét az egy jó barátunk. Na és ezt hogy az anyámba fogom én itt kinyitni? Hát ez így jó lesz. Vagy adtok valami kést, vagy valamit, amivel lehet ezt csinálni? Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination. Ja, persze, nyilván nem itt nézzük meg a helyes. Sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Shortcut ki. Aha, akkor az, amit az előbb kellett használni, nem? Szia papa, mindjárt megnézzünk mindent. Let's get the car. Drive to Bright Falls. Na, hol van? Akkor itt tudunk fölmenni, igaz? Aha. Erre. Hello Kitty. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good.
Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they've seen much stuff this gruesome. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod? For a camera? To record? Csak hát azt már elvitték. Maybe. And why take out his heart just to throw it away? De igazából nyomozós kvázi. Én nem játszottam az Alan Wake 1-jel. Játékmechanikát kb. Most tanultam meg. Így, hogy igazából minden mennem kell. Úgyhogy majd a következő alkalommal legalább akkor sokkal jobban tudok intenzívebb lenni etéren, mert most azért volt egy-két bedöccenésem ilyen téren, hogy most mit kell csinálni, hogyan kell csinálni, meg ilyenek, mert azért nem egy megszokványos az irányítása meg a nyomozási módszerei. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Melyik kocsi a miénk? Nyilván rányúltam a szarkocsira, hogyne. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your Helyezteti, érezd jól magadat. we're moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here. Majd mondd el, milyen volt. Állítólag nagyon szar. Szegény gyerek ott izébe, mint egy tampon, jobbra. No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Hello, Viper. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. Most még nincs térképem az új helyről. Aha, király. Hi there. Hello. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. So sleepy. Just a few more days. Nem tudunk bele dumálni? Nem. Viszont kacok, van egy rettentő rossz hírem. Muszáj mennem. Apumat megyek meglepni. Úgyhogy megyek, viszont nézem, hogy 1 perc 58 másodperccel ezelőtt volt a mentésem, úgyhogy nem lesz az a baj, hogy meglegyen a mentésem. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok mindenkinek, igazából keresztbe és kasul nagyon-nagyon szépen köszönöm. Bocsánat, hogy csak 1 órát tudtam lenni, tényleg elnézést érte, de egyszerűen így hozta a sors. Úgyhogy vigyázzatok magatokra, mindenkinek nagyon-nagyon szép éjszakát kívánok, remélem, hogy mentek bulizni. Én sajnos nem, de remélem, hogy ti igen. Vigyázzatok magatokra, érezzétek jól magatokat, mindenkinek kellemes pihenést kívánok, és aztán pedig rettentő jó, hát attól függ, mit tartotok. Vigyázzatok magatokra, mindenkinek jó éjszakát kívánok, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok, mindenkinek jó éjszakát, sziasztok. Lesz majd RP, meg minden egyéb nyugalom, csak a pandúrát éppen fejlesztik. Sziasztok, puszi mindenkinek, jó éjszakát, sziasztok.